Ha-hó! Szia! Szia! Mégis visszajöttem. Úgy döntöttem, hogy ha már ilyen szép az idő, meg szép a helyszín, akkor az előző tesztet folytatva bemutatom inkább ezt a hátizsákot is. Akik most kapcsolódnának be a videóba, a rajtam lévő kabátot, illetve nadrágot, azt egy korábbiban már bemutattam, csak most a hátizsákot is megcsináljuk, hiszen olyan szép minden, mikor máskor csinálnánk, hogyha nem most. Így. Szóval, a hátizsák egy úgynevezett ultrakönnyű zsák. Miért az? Hát majd mindjárt kiderül. Akik engem ismernek, vagy nézték meg korábbi videóimat, meglepődhetnek, hogy hát én nem ilyeneket szoktam tesztelni, hiszen én általában a vastagabb, nagyobb katonai zsákokkal szoktam foglalkozni, ez meg mégiscsak egy ilyen egészen másik zsák. De hát éppen ez benne a különleges, hogy még nekem is nagyon kellemes és jó meglepetéseket okozott, nagyon bejött. Miért? Hát ez a Varg nevű cégnek a Camino 55+5 típus nevű hátizsákja. A Caminót azért kapta névként biztosan, mert a hírhet zarándoklatra utalnak vele. Valószínűleg ezt a zsákot ajánlanák egy ilyen Camino útra, zarándoklatra. A videó végén majd kiderül, hogy igazából én is ajánlom. Az 55+5 az azt jelenti, hogy a zsák eleve egy viszonylag nagy, tehát az ultrakönnyű zsákok kategóriájában ez egy nagynak számít az 55 literességével, és a +5 az még plusz jelenti azt, hogy egészen magasra és nagyra ki lehet nyitni. Tehát nagyon sok cuccot bele lehet rakni, ami nem feltétlenül cél az ultrakönnyű túrázás világában, de lehetőségként megvan. Ennek ellenére, és akkor most jön az egyik nagy meglepetés, ennek ellenére a zsák mindennel együtt, amit itt láttok, és majd amiről fogok beszélni, ami benne van, ahogy benne van, meg amekkora, annak ellenére 835 grammos. Ezt hivatalosan állítja a cég, én is lemértem otthon, és tényleg annyi. És ez mitől különleges? És mitől érdekes? A zsák maga egy ripstop anyagból van, ez látszik is nagyjából így a külsején is, keresztszövésű, erősítésű anyag, ami tényleg nagyon szakadásbiztos. Én már nagyon sokat voltam vele abban a dzsindzsás vadonban, ahova én szeretek járni, és a zsákon gyakorlatilag még nincsen sérülés, tehát bírja a gyűrődést. Vékony anyag, és nagyon könnyű ennek megfelelően, ugyanakkor azért vízálló is, egy könnyű esőt simán elvisel úgy, hogy nem ázik be. Nagyobb esőben muszáj rá vagy húzatot tenni, hátizsákhúzatot, vagy pedig a cuccokat úgy csomagolni, hogy vízhatlanul legyenek becsomagolva. De szerintem ez anyagában egy nagyon-nagyon jól eltalált zsák. Ami a különlegessége, kezdjük itt rögtön a felfüggesztésnél. Mint látjátok, ott van egy érdekes szivacs, természetesen a cég feliratával. Ez a szivacs viszont egy egyszerű mozdulattal kivehető innen, és használható ülőpárnának, sőt, aki egy kicsit jobban megelégszik a kevesebb komforttal, az bizony akár még fekvésre is használhatja, hiszen a törzs fontosabb részeit alátámasztja, a többi az meg úgy el van egy jobb időben, ezzel nincsen semmi probléma. Nem túl nehéz, de akár enélkül is lehet használni a zsákot. Kevesebb komfort, de kevesebb gramm is, akinek ez számít, ezt ki tudja belőle hagyni, én biztos nem hagynám ki. Illetve az ultrakönnyű túrázás szokásai szerint erre a részre be lehet tenni magát a polifómot is, amin az ember fekszik, tehát nem muszáj ezt használni, lehet egyel nagyobbat, hely van hozzá, hogy tényleg egy teljes polifómot berakjon az, aki azt szeretné ide tenni. Azért mégiscsak növeli a komfortfokozatot, mégiscsak ad egy tartást a felszerelés hordozásához, én szerintem egy nagyon praktikus dolog. És akkor jön a hozzá kapcsolódó extra. Ugye a zsák felülről ilyen roll-top nyitással, zárással működik, ami egy kellemes, vízhatlan és vízálló zárás, de hogyha ezt visszafejtjük, akkor mutatom azt, hogy mitől még különleges a zsák. És hát látjátok, van benne egy alumínium merevítés is. Ebben a súlyban még ez is benne van, amit nagyon egyszerűen ki lehet venni. 12 g ez az egész alumínium a kis műanyag lábacskákkal együtt, de ha valaki nem akarja, akkor még ezzel is spórolhat.
nem rakja vissza. Szerintem a komforthoz is, illetve a hordhatósághoz nagyon-nagyon sokat hozzátesz ez az alumínium merevítés. Tényleg elképesztően kényelmes a zsák. Télen voltam a Vörzsönyben vele, egy téli túrán, többnapos téli túrán nagyon kényelmesen lehetett az összes holmit elpakolni, elvinni benne. Tehát nyílik fölülről, és az ilyen típusú zsákoknál szokatlan módon van egy oldalsó hozzáférése is, egy vízhatlan cipzárral. Elég nagy ahhoz, hogy akár egy hálózsákot, vagy akár egy ponyvát, vagy bármi nagyobb dolgot is könnyen ki lehessen belőle venni, vagy vissza lehessen pakolni, átláthatóan, anélkül, hogy a tetejét ki kéne nyitni. Szerintem ez egy nagyon-nagyon jól és praktikusan használható dolog. Elől van egy kicsi zsebecske az apróságoknak, fejlámpa, pénz, iránytű, tájoló, powerbank, bármilyen. Elől van egy nagy hálós zseb. Ide célszerűen esőkabátot, vagy eleve már vizes dolgot, hogy könnyebben száradjon, amit nem rakunk be a zsákba. De a ételeket is lehet ide rakni, hát teljesen szabadon felhasználható. Mind a két oldalán van hasonló oldalsó zseb. Kulacsnak, cipőnek, papucsnak, akár túrabotnak is, hiszen oldalt van egy rugós gumipók. Én itt szoktam az egyik oldalon tartani a polifómomat, másik oldalon túrabotot, de ez is nagyon szabadon használhatóan változtatható. A zsáknak egy nagyon jó tulajdonsága a derékpánt, elég széles ezekhez a súlyokhoz. Nyilván egy ilyen zsákot azért így 10-12-13 kilónál nagyobb súllyal nem pakol meg az ember, hiszen akkor miért lenne ilyen könnyű zsákja. És ez a derékpánt, amit ehhez adtak, erre tökéletes. Nagyobb súlynál ez már túl puha lenne, nem lenne elég tartása, de a 12-13 kilóhoz nagyon-nagyon kényelmes. Mind a két oldalán van egy egészen nagy és jól használható zseb. Nekem ez nagyon tetszik. És akkor egy olyan különlegesség, ami ritka még általában a hátizsákoknál is, nem pedig az ilyen ultrakönnyű zsákoknál, az pedig a derékpánt, derékcsatnak a megoldása, ugyanis nem a klasszikus középről húzom hátrafele a csatot, beállítási lehetőség van, hanem oldalt vannak a csatok, és hátulról húzom előre. Lényegesen könnyebben állítható mindenféle körülmények között, hogy az ember hátra nyúl és előre húzza, és úgy szorítja meg a csatot, mint hogyha innen hátulról kéne, vagy középről kéne hátrafele rángatni. Tehát ez egy praktikus része a hátizsáknak. A válpántokon kis hálós zsebek, soft kulacsnak, energiaszeletnek, akár még egy kisebb telefon is belefér, navigációs eszköz, tehát sok mindenre felhasználható. A hozzátartozó csatok nagyon érdekesek, mert viszonylag kicsik és vékonyak, nyilván a súly optimalizálás miatt, ugyanakkor elég erősek is ahhoz, hogy ezzel a terheléssel, itt hangsúlyozom, hogy ez nem 20 kilós terheléssel van kitalálva, de ezzel a terheléssel nagyon sokáig bírják. Kipróbáltam hidegben is, viszonylag nagyobb hidegben több napon keresztül is megtartották a rugalmasságukat, nem lettek ridegek, nem volt probléma azzal, hogy esetleg eltörhetnének. Úgyhogy a zsák egy nagyon jól kezelhető és használható mindenféle túrázáshoz. Én azt gondolom, hogy a Camino, mint olyan, egy igazán jó próbája ennek a zsáknak. Úgyhogy mindenkinek bátran ajánlom, aki egy hosszabb túrára indul, úgyhogy nem akar magával nagyon sok felszerelést vinni. Egy kényelmes és praktikus hátizsákot keres magának, amivel viszonylag nagy mennyiségű holmit is el tud magával vinni. Úgyhogy a zsák többféle színben is kapható. Én természetesen örültem annak, hogy van zöldben is, de azért lehet választani, nincsen rikító színben egyelőre, aztán később még lehet, hogy ezen változtat a cég. Úgyhogy hát én azt gondolom, hogy útra fel, mindenki bátran vállalkozzon akár hosszabb, rövidebb túrára, ezzel a zsákkal is nyugodtan neki lehet vágni. Én indulok tovább, most már nem jövök vissza, megvolt a teszt, amit ígértem még, hogy lesz még teszt, azt majd később pótoljuk, úgyhogy sziasztok, jó túrázást!